utas beül egy taxiba, de kicsit más picces, és nem jut eszébe a cím, ahová menni szeretne. Az utas türelmet kér, hát ha mindjárt eszébe jut. A taxi szerint viszont szálljon ki, nem ér rá erre ilyenkor, amikor végre dúskálhat a fuvarban, meg hát egyáltalán. Na. Ugye nem ivott? Látom. Ne arra ugyan, uram, kicsit finomabban, ha. Na menjünk. Hova? Ja? Azért... Mondom. Addig bekapcsolom az órát minden esetre, jó? Jó, megkapcsolom az órát. Várjál, fölírtam. Ja, nem ezt írtam föl. Ez bevásárlási. No, hova? Hova? Valami nagy magyar várjunk. Olyan utca. Kossuth? Utca. Rudi. Utca. A utcára nyílik a kocsmajtó. Kialacik belőle a vígmuzsika szó. Sört ide, bort ide, meg egy barna lány az anyán. Hangulatom ki magam igazán. Melyik lesz ez a kis füstös hely, ahova vihetem? Füstös. Fecske. Peti. Fecske, szállam. Fecske, mondd meg, hogy hova menjünk. Hova mennénk? Mondd hova meg. Mennénk? Sokat ittál, de nem baj. Hova mennénk? Megmondhatod nekem. Elindulunk egyszer csak erre meg arra. Menjünk csak hová? Van minden. Nekem momentán nem. Induljunk bele a vakvilágba, bele. Egyik pályaudvartól a másik pályaudvaré. A végtelenbe isznek a sinek, azt kész. A délitől a keletiig, vagy a... A múltkor, amikor a keletinél jártam. A múltkor a keletinél nem, azt mondta egy pasas, hogy nem, nyugati, de hogy onnan jött, nyugatról. Bécsből jött, azt mondja, hogy nyugati. Én szeretem a viccet, csak nem szeretem. Szóval nem hoz lázba. De van, amikor, ha én mondom a viccet, az más. Az lázba hoz. Na, egyszer mondtam egy nagyon rövid viccet, valahol, igen, stadionban voltunk én, mondtam egy viccet. Végigment. Ez a nagy hullámzás, az miattam volt. Tényleg? Persze. Így óriás esze. Ki mondta a viccet? Ott a kis köccös. Ez még nem hallott. Az mondta. Ez is így Mexikóban voltam, sose felejtem el. És most hova mehetünk? Mexikóban. Nem tudom, hogy belegondolt-e abba, hogy az éjfél nem sokára ütni fog. Egyszer én megütöttem úgy valakit, sose felejtem el, éjfélkor. Látja azokat a petárdákat a távolban? Nem, hallom. Mit mondasz magának? Rudi, hogy mit mond? A petárdát, ha kell, még mielőtt felrobbanna, így kapom el. És ha nem sikerül? Csi egyesbe beleteszem, hogy mova. De hova menjünk, drága uram? Meleg van itt. Uram, az ablakon! Drága uram! Jaj, kicsit lassabban ezekkel a kókusz-pókusz micsodákkal, ne? Kókusz! Engem ez már zavar ilyenkor éjfél tájban. Ilyen... Ne zavarjon te! Szerencsére most ebből nem... Kita! Hova menjünk? Hova? Hova mennénk? Pacak-macak, hova mennénk? Fogjuk magunkat, aztán elindulunk, ahogy nagypapám mondta mindig. Arra? Bele a világba! Ezt mondta, hogy arra jó lesz. Ha bevesz, hogy arra jó. Megtenni, hogy helyettem vált, mert kicsit nehéz. Elviszlek! Visszaviszlek Mexikóba, mit szólsz hozzá? Együtt iszunk egy nagyot. Júj, de jó lesz! Na. Akkor repülőtér? Mehet? Irány, harány! Na. Ahogy mi szoktuk elvisznek, mondani. És az all inclusive-odat is én fizetem. Persze, hogy te fizeted. Bennem nem nagyon merült fel, hogy én fizetem. Induljál el, tudod, hogy hova.
Délre. Ferihegy. Az keletre van. De megyek. Belefér benzinem, mint a tű, tenger. Ez mi volt? Kis pajtás, ez mi volt? Milyen pajtás? Hányat mutatok? És én...